szerelmes álompár, angyal földi pálmafák. Jöjj el hozzánk, nagy világ, mert a legszebb pesti nyár nálunk jár. Először is sikert akartunk. Ez esetben nagyobb reményekkel történt meg ez a műsor, a Tűzés. Arra emlékszem, hogy egyszer mentem haza, és őrületes zaj volt otthon, és a televízióban a Fenyő Miklós énekelt a Limbó hintót, és az egész családom táncolt. Ez volt az első találkozásom a Fenyővel, de hát ez már nagyon régen volt. És a Miklós elkezdett az életéről beszélni nekem, amikor benn voltak a színházban, és nagyon érdekes volt, én egyáltalán nem tudtam és nem ismertem őt. És mondtam, hogy nem kéne új színdarabot írni a te életedről, hiszen ez annyira érdekes. Ráadásul mindez dal, amit énekelsz, valamilyen módon az életed valamilyen fajta élményéből született meg. Riki! Gyerekek, ez a Riki! Milyen Riki? Szevasz, Riki! Jól megnő! Hogy nézel ki, apám? Beszélás, végre hőre a szeséromra. Mi van, Riki, visszadiszidáltatok? Hát te nem vagy normális, te tudod, hogy mi van itt? Na és milyen volt Amerika? Oké. It's fun. Szépen töröd a magyar, Riki. Kis fiúcska voltam, aki zongorázni tanult gyerekkorában, és amikor én Amerikába megérkeztem, akkor éppen kitört a rock and roll őrület. Tehát szinte együtt érkeztünk, valószínűleg megvártak engem, hogy ezt a rock and rollt ezt bevezessék. És mikor megtudták, hogy már ott vagyok Amerikában, New Yorkban, akkor mondták, hogy jó, akkor mehet a rock and roll. Itt vagyok, ragyogok, velem a jompi angyalok. Itt vagyok, ragyogok, velem a jompi angyalok. Hulla jó fejed, jó csajok, Chevron, metrón vagy gyalog. Értem jöttek, én velük tárgyalok. Toltunk a bemutatón 2 hetet, szeptember végén lett volna bemutatod, aztán 2 héttel későbbre tettük ezt. Hihetetlen meló volt, arra is emlékszem, meg arra is, hogy életem talán legjobb hangulatú színpadi munkája volt. Jó estét mindenkinek! Ciao, Riki! Mit fogunk tőled hallani? Rock and roll. Tani utcaváról jött a hír a szomszédház mögül. Két is mozgott, összegyűlt úgy este 7 körül. A hangolástól 7:30-kor már visszhangzott a ház. A környékbeli ampecokon úrrá lett a láz. Borzasztóan erősen kötődöm a zenéhez. Tehát tulajdonképpen, amikor elkezdtem dolgozni, akkor folyamatosan hallgattam ezeket az Őrök-zöldeket, ezeket a fantasztikus dalokat, és egész egyszerűen, hülyén lehet, vagy hülyén mondom, hogy képet kap az ember. Tehát, hogy pörög egy mozi belül. És akkor már csak annyi dolga van, hogy ezt a mozit konkretizálja. 1, 2, 3. 13 perc, 40 másodperc! Rekordkísérlet! Csúcsbeállítás! Készítők vízipólózott, azt tudtátok? Azért bírja eddig. Na most meg! Hagyjál már! Tanulok! Hagyjad már! 14 perc! Hát én ezt nem bírom idegekkel! Az biztos, hogy egy olyan baráti társaságról van szó, akik jóban, rosszban, sülve-főve együtt vannak. Én igazából abban a korban, tehát így a 60-as években nem éltem, tehát nem tudom, hogy akkor ez hogyan működött. Talán manapság
manapság már ritkább is, hogy ennyire összetartozzon egy fiú csapat, és hogy ennyire együtt legyenek, de azért úgy gondolom, hogy akik zenével foglalkoznak, és ugye ebben a darabban mindenki zenész, mindenki valamilyen hangszeren játszik, és létrehoz egy zenekart, az ad egy olyan közösségi erőt, amitől ez meg tud teremtődni. Ő a csók király, ő a csók király, csók király, csók király, király, csók király, csók király. Feltűnik ismerősök között, lányok összesugnak háta mögött, csók király. Feltűnik ismerősök között, lányok összesugnak háta mögött. Hiába van könnyű műfajnak besorolva, hát nem, most konkrétan nem a Made in Hungária, hanem az ehhez hasonló, könnyen befogadható, a néző számára könnyebben befogadható, elfogadható történetek. Azért rengeteg munka van benne, és hogyha az ember igényesen szeretné csinálni, akkor 150%-osan kell estéről estére teljesítenie. 1, 2, 3. Lehet, hogy nem lesz állásom, kalauz leszek. Micsoda? De ha sokat ugrálsz... Nem ugrálok, ha nem szoktam ugrálni. Hogy mehetsz ki így az utcára? Hát ez szintiszta provokáció. Csak egy pálmafás így. Azt akarod, hogy internáljanak bennünket? Azok az idők már elmúltak, én már nincsen. Fegyülni kell, fiam, fegyülni, hogy ne szúrjál szemet. Verédnek lenni a feledek között. Te meg úgy járkálsz köztük, mint egy kakadó. Több mint 7 éve mutattuk be ezt a darabot, ami annyit jelent, hogy azóta ugye értelemszerűen nem csak számokban, hanem mindenben elég sok minden történt az emberrel. Ugye nem lettünk fiatalabbak, tehát így elég furcsa, így néha még így el is gondolkodom, amikor itt a szülős jelenetekben ugye próbálunk meghátrálni a család előtt, és főleg apám előtt ugye meghajolni, és minimális harcokat vívni vele, aztán az érettségimről beszélgetünk, amiről már nagyon haloványak az emlékeim, és hogy mindig egy picit így mosolygok magamban, hogy hát igen, hát ilyen a színház, hogy 36 évesen a 18 éves vagy 17 éves Fenyő Miklóst alakítom, de hát ezen aztán az embernek túl kell lépnie, már csak azért is, mert a néző is túllép ezen. Tehát mivel hál' Istennek a csapat 90%-ban ugyanaz, mint aki ezt elkezdte, úgyhogy tulajdonképpen mindenki vele öregedett ezzel a darabbal. 1, 2, 3. Szia, Vera! Hát te? Hogy vagy? Én? Én nem. Én csak eljártam, aztán gondoltam, hogy elkísérhetnének egy darabba. Jönnek érte. Figyelj csak, én a múltkor tudom, hogy egy picit furcsa voltam. Állj egy picit sem. De én tudom, hogy furcsa voltam. Nem voltál furcsa, de ki bunkó voltál, bunkó. Operett műzikál szakon Léner Péter és Szirtes Tamás volt az osztályfőnököm, és akkor a tanár úr mondta, hogy lesz egy jó kis szerep, és a Miller Zolinak, a Mikinek, ugye a fiatal Mikinek a szerelmét alakítom, és hát igazából bevallom, hogy mindig irigyeltem így a fiúknak a dolgát, hogy azért nekik volt hálás szerepük, meg olyan látványos, temperamentumos, jó helyzetkomikomokat kaptak, játszanak, és hát ugye mindig a szerelmi szál az, ami ugye elég nehéz a feladat, mert rövid, pici kis jelenetekben kell azt megmutatni, hogy milyen a mi kapcsolatunk. Voltam, mint a szöveg. Irattam rá vizet. Azt hitte hint, ha csak a szöveg. Naponta lökött néhány ilyet. 1, 2, 3.
megpróbálom nem mumusként felfogni a dolgot, mert minden szerepnek megvan a maga igazsága a maga szempontjából, tehát afelől közelítem meg, mint ahogy mindannyian, és próbálok egy kis humort, egy kis vidámságot is vinni ebbe a szerepbe, hogy egy kicsit legyen bugyutta, kicsit legyen hülye is, de legyen mégis a hatalom képviselője, mert itt végül is ez az egy ember képviseli magát, azt a kort és azt a hatalmat, amit megpróbálunk bemutatni. Na és mit fogunk hallani? Ez egy amerikai dal, amely... Egy latin amerikai. Kumai. Egy nagyon-nagyon híres. Kubai melódia. Nagyon-nagyon helyes. Na és miről szól a nóta? A cukornád ültetvényen dolgozó munkások összesültek a munkafelügyelő háta mögött, megbeszélvén az aznapesti illegális kommunista összejövetel fontosságét is. Nagyon helyes! Egyszerűen féltek attól, hogy valamiféle tömegmozgalom egyszer csak kitör, és szembe megy a szocializmussal és a pártunk által diktált elvekkel. Tehát ettől nagyon-nagyon féltek, és ez tapintható volt a mindennapokban. Észrevettük azt, hogy ha 3 centivel hosszabb volt a hajunk, akkor bevittek a rendőrségre, levágták kopaszra, ha ennél egy kicsit még nagyobb horderejű forradalmi tettet hajtottunk végre, például egy padon sokan csoportosultunk és gitároztunk és énekeltünk, akkor nyilvánvaló, hogy azonnal szétzavarás, gumibot, meg amit el lehet képzelni, igazoltatás, és hát sok esetben rendőrösön való éjszakázások, meg ki tudja, még én mondjuk 1-2 éjszakánál többet nem töltöttem el rendőrségi fogdában, de volt köztünk nyilván, aki akár éveket is ült. Mr. Rock and Roll, du bist einfach toll, komm wir und lass dich sehen, wir wollen mit dir zum Hotdog-Stand übergehen, Chips und Cherry, nur für eine Penny, alles happy, Mountain Daddy, außer Rad und Bahn, dieser Hotdog-Stand, Mr. Rock and Roll, fühl dich endlich voll, zieh deine Lackschuhe an, wir machen ein schräges Abendjürgen, come on. Én szerettem volna egy picikét derbebbre, nyersebbre fogalmazni ezt a dolgot. Szerettem volna, hogyha annak a korszaknak a hangulata sokkal erősebben jelen van a mi előadásunkban, de tudomásul kell venni egész egyszerűen, hogy átgázolt rajtam az élet, átgázolt rajtam a zene, amelyik egy olyan életörömöt sugároz, egy olyan külön világ, ami gyökeresen ellentéte annak a korszaknak, annak a nyomasztó, az emberek életébe beleavatkozó, sőt, tulajdonképpen egy nagyon veszélyes korszaknak. Egy igazi lázadás! Rock and roll egy zene, egy jó játék, ennyi. De aztán jönnek az igazi dolgok. Meló, kéró, gyerekek, család, felelősség. És így. Életérzésről szól, és arról a korszakról, hogy a fiatalok hogyan próbáltak meg abban a korszakban és azokban az életfeltételekben fiatalok maradni és valami új szint hozni, és egy új életérzést. Szabad vagy végre, érted, fiú? Ki az? Nem kell félni, csinálj csak, provokálj! Az a dolgunk, hogy provokáljuk őket, különben még eltúnyulnak. Jambiga, angyalok, hullajó fejek és hullajó csajok. Jambiga, angyalok, Szent Péter elé majd köztük ballagok. 1, 2, 3. Ez a darab a 60-as évekbe repít vissza. Egyrészt kicsit képet kapunk a szocializmus mindennapjairól, meg a Fenyő Miklós révén ez a nagy amerikai álomról. Elhoztam a rajzaimat is megmutatni, hogy ebből
igazán, például az első napon itt vannak még eredeti jelenetbeosztásunk, szereposztásunk, és a különféle szereplőknek a ruhatervei, ami hát ma már nem biztos, hogy ugyanez, mert azért 8 év rengeteg idő. Alapvetően fontos volt az alsó szoknya, ami tülből vagy részben tülből készült, ami még akinek nem volt olyan karcsú dereka, azt is azért kihangsúlyozta, és egy nagyon dögös formát adott, úgyhogy ez mindenképp sokat számított. Fiatal a nyár, egy siniban a vár, és a szívzár, mint a cipzár, ott könnyen jár. Végre azt a kort élhetem meg felnőttként, és abban a divatban és abban a szellemiségben, amikor én kislányként ezt csak úgy messziről csodálhattam, és próbálgathattam az anyukám cipőjét, meg ruháját, ennyi volt. És mondom, most is vannak még, amik ruhákban én szerepelek, ezek 60-as évekbeli ruhák. Szerenádozok. Mit csinál? Szerenádot adott a lánynak, akit szeret. Inkább büszke lehetne rá. Büszke? Hogyan maga? Mire legyek büszke? Arra, hogy aki a belopra a családi bőszündorfát, szerenádot ad? Aztán belöki a gunába, mint egy rossz bicikli. Maga is szerenádozott neked. Miki, mikor mi próbáltuk ezt, ő nem szólt soha, csak úgy ült benn. Ült, és akkor mikor már ugye a összpróbák voltak, meg főpróbák kezdődtek, akkor jött először oda hozzám is, meg az Évához is, hogy hát mert szinte ugyanazokat a mondatokat íratta le az íróval, amit az apjától idején 30 évvel ezelőtt, vagy 40 évvel ezelőtt hallott. Tehát azt mondta, hogy jaj, azt mondja, hát olyan jó, mint hogyha apámat hallanám, és hát ez nagyon jól esett nekem, és nagyon nagy dicséretnek vettem. És megrázza az isteni rudi, 100-szor jobban szól a tuti fruti. Ó, bármi sebesen forog a tánc, még arra is ráduplálsz, biztos fogsz még róla hallani. A gitár, a dobszerkó, multimilliómos jazzdobos, multimilliómos lesz a jazzdobos, multimilliómos jazzdobos, multimilliómos lesz a jazzdobos. Egy, két, négy, multimilliómos a jazzdobos. Alapjában véve a Ki mit tudra készülnek a fiúk, tehát hogy az ő életükben egy meghatározó dolog azt, hogy zenélnek és együtt csinálnak egy együttest, és szerintem a hétköznapi életükből ki akarnak törni, és meg akarják mutatni a világnak, Magyarországnak, hogy bennük valami több van. Mi meg szerintem szeretjük a zenét, és hát van ugye a szerelem is. Hát ott vagyunk a fiúk mellett, támogatjuk őket mindenben. Amikor meglátta őt, mit könnyű a bild, lehetett kavaj. Szóval akik fújta fel a húzacső, azt mondta, se baj! Se baj! Azóta jóba vagyunk, na persze jól vigyázz, mit értesz ezen? Maximum az történt, hogy néha rossz helyre tévedt a kezem. Elég élénk fantáziájú gyerek voltam, sok mindent el tudtam volna képzelni, de ezt biztos, hogy nem. És amikor már az álmaim megvalósulni látszottak, tehát már a pályán voltam, már sikereim voltak, de még mindig fiatal voltam, és
fiatalon ugye az ember nagyon nagy és merész álmokat képes szövegetni magával kapcsolatban, akkor sem tudtam volna elképzelni. Én lennék az álmok csak királya, elvinnélek én az utcavába, de csak évre álmodom, de egy elhagyott tanom, s ezt az ócska szívet téged itt vagyok. Ha valaki akkor azt mondta volna nekem, hogy ez 42 év színpadi működés után és zenélés és dalok írása és publikálása és egyszer csak megvalósul, akkor nyilvánvalóan kiröhögtem volna, és ez a legkevesebb, amit mondani tudok erről. Tehát mondom, nincsenek szavak arra, hogy az ember azt fölfogja, hogy saját életéből készült darabban, és még ráadásul benne is van az illető önmaga is a darabban, és akkor még ebből egy ilyen szériát fog játszani egy budapesti színházról, az olyan, hogy azt mondja, ez kész. Csomag fel a szőnyeget, még ma ilyen. Csomag fel a szőnyeget. A bútoroknak gyorsított szert, széjjel ne félj, baj nem lehet. Húzd el a lámpát, nyisd fel a zongorát, a zene szóljon, szálljon az éjjel át. Tüntess el a rendet, megtörjük a csendet. Csomag fel a szőnyeget. Wow! One, two, three. A dal befutott, és közben, ahogy teltek az évek, a fenyő pályafutás plusz ez a Made in Hungária, ez tulajdonképpen ez egy mondhatni eszencia, vagy definíció, vagy nem tudom, hogy nevezzem, de hogy átöleli a Mikinek a karrierjét. És egyszer csak elkészült ez a darab ebből, aminek örülök, hogy lemezkiadóként is, barátként is, üzletemberként is részese lehettek. És hogy most 250. előadás alkalmából beszélünk, most azt mondom, hogy hálához Istennek sok mindent elértem. Ilyen jellegű színházi sikerben még nem voltam benne, örülök, hogy belekerültem. Made in Hungária, ez egy régi mánia, mikor fogad este zsúfolt oldal a tánciskola, és a fénylő napgitár szabadul pusztív rá, ami fellobbant és Ez egy sikertörténet. Én úgy gondolom, hogy hogy az életben is, ahogy a Mikinek sikere volt, és ahogy a darabban is íródva vagyon, hogy ha valamit nagyon akarsz, és ehhez tehetséged is van, akkor eléred. Neked megvolt Amerika, ami másod csak az ika, és a rock'n'roll az összkívül csemet elhoztam haza. Én nem tudom abba hagyni. Tehát én nem tudom azt elgondolni, hogy akkor most 250 ez egy gyönyörű széria, és akkor most vége, és abba hagyjuk, hanem hogy játsszuk tovább. Én azt akarom, azt szeretném, és úgy is gondolom, hogy tovább fogjuk játszani. Tehát a 300. az még szebb lesz, nem?